Sziasztok! Üdvözlök mindenkit a 2019. január 7 és január 13 időszakra vonatkozó tanulolvasáson. Az 8 Coins Tattoo Tarot csomagot fogjuk használni, és a keltai keresztolvasáshoz raktam le a kártyákat. Ez egy általános olvasás, kérlek, csak annyit vigyetek magatokkal, amennyi rezonál. Vágjunk is bele. Az első kártyánk, tehát amiről ez az olvasás szólni fog, az a Magician. A Magiciannek a területe az, hogy hogyan valósítsuk meg a mindennapi világba azokat a dolgokat, amiket megálmodunk, tehát a manifestációról. Hogyha megnézitek, itt az összes eszköz megtalálható. Itt van a kehely, kard, érmék, és a kard is. Tehát minden eszköz a kezébe van ahhoz, hogy megvalósítsa, létrehozza azt, amit megálmodott, és ami ezt keresztezi, vagy segíti, az a Ten of Pentacles. Én azt gondolom, hogy ez így akkor azt jelenti, hogy ebben az esetben az anyagi jólét létrehozására kapunk némi útmutatást. Ez az abszolút bőséget mutatja, a szőlő, a gazdagság, az érmék, egy nagyon kedves jelenetet látunk, ahogy az idős bácsi a kutyájával örül mindennek a bőségnek, amit kemény munkával az élete során megteremtett. A tudatalattunkat ez a kártya reprezentálja, és ez pedig az Empress. Az Empress az is egyfajta bőség, termékenység még hozzá. Hölgyeknél jelezhet gyermekáldást is, illetve szerelmet. Az Empressnek az uralkodója, vagy az Empress az uralkodója a Vénusz bolygónak, ott látjátok a Vénusz bolygónak a szimbólumát, és hogyha megnézitek, pocakos is kismama. Tehát ez a termékenységről szól, ami lehet anyagi termékenység is, hogy hogyan hozzunk létre, hogyan manifestáljuk a bőséget az életünkbe. A tudat feletti kártyánk az a sztár. A sztár, a csillag, a reményről szól, hogy soha ne hagyjuk fel a reményt, mindig van egy pislákoló fényforrás az életünkbe, amit követnünk kell. Ha látjátok, hogy ki van pirosodva az arca ennek a hölgynek ezen a kártyán, olyan, mintha egy új területen lenne, a sötétbe botorkál, de felnéz az égre, és meglátja a világító csillagot, ami arra figyelmeztet minket, hogy soha ne adjuk fel a reményeket, és így a Magician kártyával összevetve soha ne adjuk fel az álmainkat, mert megvan a lehetőségünk, hogy megvalósítsuk. A múltunkat a Two of Swords kártya reprezentálja, ez félelmeket mutat. Azt látjuk, ahogy ül a tenger vagy a tóparton ez a hölgy, bekötött szemekkel, védekező tartásban van a keze, könnyedén levehetné a kötést a szeméről, de annyira megbénítja a félelem, hogy inkább csak mozdulatlanul ül a sötétségben. Pedig ha levenné a szeméről a kötést, lenne egy kis világosság, mert a hold világít, de ő a sötétséget választja. A jövőben a Knight of Wands jelölhet egy személyt is, aki segítségünkre lehet ennek az anyagi bőségnek a létrehozásában. Ez egy tűzjegyű, vagy tűzenergiájú, én valószínűsítem, hogy hölgy lesz, de egyébként lehet férfi is, csak azért gondoltam, hogy hölgy, mert kivételesen ebben a pakliban ez a kártya, ez egy nőt mutat. A többi tarókártyában ez általában férfi az illusztrációja, de itt egy hölgyet látunk. A botok lovagja, tehát lehet kos, oroszlán vagy nyilas, és egy kalandvágyró, tetrekész valaki jelölhet külföldet is a nyilassal, külföldi utazást esetleg, cselekvést, de mindenképp egy aktív, tetrekész, inspiráló energia. Mi ebben a szituációban én tényleg úgy látom, hogy ez jelölhet egy utazást is esetleg. A Five of Wands kártyán a kardok, Five of Swords,
a kardok 5-ös kártyán azt látjuk, ahogy a hajóval elutazik valaki, és hátrahagyja a kardokat, amik lehetnek régi sérülések, tapasztalatok, bármi, ami csak visszafogná, amire már nincsen szüksége, nehezék lenne csak a hajón, ezért ott hagyja az összeset. És úgy utazik el üres szívvel. A környezetünk, a Six of Wands, ez a győzelem kártyája. Tehát a jól megérdemelt megpihenés a győztes állapotba, amikor örülünk az eredményeinknek. A környezetünk úgy látja, hogy már elértük azokat a sikereket, amiket mi csak most akarunk még megvalósítani. Igen, mert ez a kártya a környezetet mutatja, ez mutat minket az adott szituációban. Tehát mi arra készülünk, hogy anyagi jólétet hozzunk létre, és ebben nagyon támogató a környezet. A győzelem kártyája az már egy megpihent állapotot mutat, mint hogyha ez a verseny már le lenne futva. A tanács erre a szituációra a hold kártyát adja. A hold az érzelmeinkről is szól, és a rák jegyet uralja. Fontos a különböző hold fázisokat megfigyelni, és tudatosítani azt, hogy a hold az folyamatosan változik, és hogyha az érzelmeinknek tesszük ki magunkat, akkor egy folyamatosan változó állapotban találjuk magunkat, ami megnehezítheti az életünket, tehát figyelmeztet arra, hogy találjunk egy fix pontot az életünkbe a folyamatos változás mellett. És a távoli jövő pedig a Eight of Pentacles, érmék 8-as, ami a kitartásról, elköteleződésről, kemény munkáról szól. Tehát összességében nézve a kártyákat, ez az anyagi jólét létrehozására ad nekünk tanácsot, és azt mondja, hogy a termékenység, a teremtő energia bennünk van, kövessük a csillagunkat, az inspirációnkat, hagyjuk hátra a múltból származó félelmeinket, az itt is megjelenik, hogy a nehézségeket ne vigyük magunkkal, a jövőbe tekintsünk, mert a környezetünk támogató és egy győztest látnak bennünk, aki meg tudja valósítani az álmait. Érkezhet egy segítség is valakinek a személyében, vagy egy külföldi út, de vigyázzunk, hogy az érzelmeink ne vigyenek el minket tévutakra, és dolgozzunk keményen és kitartóan, mert az álmaink azok megvalósíthatóak. És akkor ez a bőség lesz a kezünkbe. Minden, amire vágyunk. Ott a háttérben, itt, látjátok, összeölelkezik egy pár. Az anyagi bőség, az érzelmi bőség, a biztonság, a barátság a kutyával, minden rajta van ez a kártya, ezen a kártyán. Szerintem ez az egyik legszebb kártya egyébként ebben a pakliban. És ennek a bőségnek és a boldogságnak a megteremtéséről van szó. Nagyon szép ez az olvasás, nekem nagyon tetszik, annyira motiváló és erőt adó, és bíztató. Itt a magzat. Itt van az, amire vágyunk. Egyébként az Empresszel ez még esetleg jelölhet szerelmet is, mert a Vénusz uralkodója, az Empress, jelölheti azt, hogy együttműködéssel tudjuk ezt a bőséget elérni, és azáltal, hogy nem vesztjük el a reményünket, a csillagot ne tévesszük soha szem elől. És a kemény munkát azt sajnos nem lehet megspórolni. Nekem nagyon találó ez az olvasás egyébként, mert pont most vagyok munkaváltás közben, és
tök bíztatónak találom. Úgyhogy remélem, hogy nektek is tetszett, meg tudtok ebből értékes dolgokat elvinni. Ez a kártya, ez csak úgy vonzza a tekintetemet. Annyira minden benne van. És ennek a megteremtéséről van szó. A Magician azt hozza létre ezt a bőséget. Hát, ha tetszett ez a videó, akkor kérlek nyomjatok egy lájkot, és iratkozzatok fel a csatornámra, ha még nem tettétek meg, és minden kommentnek nagyon örülök, hogy nektek mit mondanak ezek a kártyák. Osztátok meg velem is, hogy milyen bőséget szeretnétek megteremteni az életetekben, és mit gondoltok arról, amit a kártyák üzennek ezzel kapcsolatban. Hogy mindannyian győztesek legyünk ebben a szituációban. Úgyhogy én egy nagyon termékeny hetet kívánok nektek, és nem sokára újra találkozunk. Sziasztok!